Nagyon szép, körös, párás reggel van. Október közepe. Leugrottam egy ilyen 2 óra hosszás rövid kis pergetésre az agyvára. Legutóbb ez a csali vált be nagyon, ez a szalmó 5 cm-es hátpörcs színezetben. És itt ez a szakasz volt, nagyon jó, szép balénokat fogtam. Úgyhogy itt próbálkozok most is. Kicsit föntebb volt a hely. Ugye ennyit áradt a víz. Emelkedik a vízszint. Itt volt az ütés. Nem lett meg. És megvan. Na mi lesz az? Beloptam ezt a lárvát. Sikerült elcsípni valami. Kérész lárvával. Most összejött a reggeli órákba. És méghozzá nem is gyenge méret. Nagyszerű. Csábult, de szép hal. Fú, azt az eget, hogy lenyelte. Kell a fugó hozzá. Nagyon óvatosan kell kiszedni onnan. Ah, sikerült könnyen kivenni. Mint hogyha nem is akadt volna a horog, csak ott valahogy megragadt benne a csali. Na, ezeket láttam én múltkor úszkálni. Fú, de gyönyörű halak, nagyszerű. És most sikerült elcsípni egyet a reggeli órákba. Szuper. Itt a csali, amivel fogtam. Egy ilyen kérész lárva, de hát hasonlít ez igazából mindenféle ilyen szitakötő lárvára, meg ilyesmire is. És hogy elcsípte. Hopp, hopp, hopp. Szuper. Viszlát. Hagytam besüllyedni víz közt, és ilyen egy tekeréseket húztam bele. Valahogy úgy, mint ahogy a legyezők is, ugye, amikor bedobják ezt az ilyen süllyedő legyüket, ők is húznak azon a zsinóron egyet-egyet, egy ilyen métert. Gondoltam, ez beválik, és hát úgy is lett. Kimozdulni egy halat a csalira. Most is látom ott a napfényes részen. Megpróbálom oda dobni. Sikerült is. Nem támadja le. Csak követi. Szerintem balin volt ez. Ej, itt a vége. Rádobtam a fára, elakadt a horog. Ó, hát ezzel nincs mit tenni az ilyen. Ez ki nem jön onnan. És nem tudok elmenni se oldalra, hogy más irányból meghúzzam. Esetleg ha elmennék a túloldalra, de hát ez több kilométeres séta. Hát ennek annyi. Mindegy. Az a bozat sincs értelme itt túl erőltetni. És light pergető volt. A zsinór az bírja, úgyhogy szakítás. Hát ez benne van. Sajnos dobás ez pontos volt, csak
kicsivel tovább hagytam süllyedni, mint ahogy kellett volna. És el is kapta ott a fát. Ha nem jön elő ott az a hal. Na mindegy. Hát azért betyár erős ez a 006-os fonadzsinór is. Hopp, elszakadt a kötésnél, az FG csomónál. Ilyenkor a kezemre szoktam rátekerni a zsinort, hogy a gyűrűt, ezt a vezető görgőt, ezt ne terheljem túl, mert azért a fonadzsinór böszmerős, és ilyenkor túl van feszítve a fonadzsinór, akár ott is valami sérülést okozhat az orsónak. Úgyhogy ez van. Oda a jó lárva. Okoztam egyébként, hogy 25-ösből kéne megkötni a előtét zsinort, 25-ös flow carbonból. A csukát nem nagyon akasztottam itt az elmúlt napokban. És az ilyen domolykó meg ilyesmi, akkor lehet, hogy jobban fölvenni ezeket a csalikat. Kész is a csomó. Levágom a felesleget. Oké. Okay. Így jól le van zárva. Jöhet föl a kapocs, nullás kapcsot használok. Nullás méretűt. És ennek is ezüstszínűt. Na, tehát nekem ennyiből áll a szerelékem. 0,06-os fonadzsinór, hát körülbelül egy ilyen 80-90 centi 40-es flow carbon előtét zsinór FG csomóval rögzítve, pedig egy clinch csomóval van egy 6-os, illetve egy 0-as méretű kis pergető kapocshoz felkötve. Ennyi az egész. És veszek még elő, szerencsére van még ilyen lárvám. Oké, és itt volt a kapás, pedig nem lett meg. Visszadobom gyorsan. Szerintem egy sügér volt, mintha láttam is volna. Ott van valami. Piszkálja. Nem akadt el a horog. Na mindegy. Támadta meg a csalit, de nem vágott neki az utolsó pillanatban. Vagy kiszúrt engem, vagy a csalit. Franc, egye meg. Talán egy kicsit hátrébb álltam volna. Hát a mai napot ez a lárva mentette meg. Ugye szép volt ez a balenni, ami itt kijött érte. Idegesítő az ilyen, de hát mindent nem lehet megfogni. Minden esetre rövid kis 2 órás pecára érkeztem, volt több kapásom is,
egy érdeklődő is, meg egy szép halat sikerült is fognom, úgyhogy mindenképp megérte kijönni a mai nap is. Nagyon szép volt megint a reggel, ilyen ködös párás. Úgyhogy jött a szita kötő, tessék. Ez is hasonlít is rá, akár a szita kötő lárvára is. Úgyhogy még ezzel a lárvával dobok itt egy párat. Már nem sikerül fognom, akkor a videó az itt véget is ér. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!